So after this very long evening, how do you feel about the show, about the time you spent in Hungary? Of course, I have good expressions. A lot of thanks for our audience, our beloved audience. I excited. Still wanna do one more concert. Still have energy. If you wanna say something. Thank you. Who is this collaboration intended for, and what do you feel unique about it? This collaboration is for everyone who believes that music should inspire, unite, and speaks directly to the heart. What makes my colleagues special is their authenticity. Volt egy víziónk, 3 különleges, a maga területén ikonikus előadóval, de nem létezik egy turnészet, nincs egy műsor igazából, ezt ki kellett találni. Ez nekünk zeneszakmai embereket, rendezőt, hangtechnikai szakembereket kellett összehívnunk egy asztalhoz, hogy egy üres lapra, egy tervezett műsorral egyáltalán elkezdjünk egy műsort létrehozni. Úgyhogy eltérő volt olyan tekintetben egy egyébként turnézó produkciótól, hogy ez egy gyártás volt most. Ez nem egy olyan külföldi produkció, amikor kapsz egy tök jó technikai ridert, teljesíted, megnézed, azt fölrakod a rajzok alapján, nem, ezt föl kellett találjuk, hogy legyen a hang, az elrendezés, az összes többi minden, és egyébként olyan szakembereket kértünk föl, akik például a Andrea Bocellinek a hangmérnöke. Azért tudtuk, hogy itt az MVM Dome azért nagyon jó hangosítható, de azért nagyon nagy szakértelem kell hozzá. És ő ezt már meglépte akkor, amikor mi csináltuk a Bocelli koncertet, úgyhogy vele együtt egyébként 3 hangmérnök van. Ebben az esetben az volt egy hosszabb dolog, hogy a 3 művészt, azt a saját turnéikat, az időbeosztásaikat, az összeegyeztetésüket eltalálni és összehangolni, csak az volt szerintem egy fél év, mire meg tudott születni ez a dátum. És aztán végén így se lett egyszerű, mint tudjuk. Mindenkinek külön-külön veszegettük meg a repülőjegyét egyébként, hogy akkor külön helyekről jöttek, tehát van, aki Kazahsztánból, van, aki Rómából, van, aki nem tudom, Spanyolország, New Yorkból, tehát hogy elég sok helyről, úgyhogy ezt össze kellett logisztikázni, szállodafoglalásoktól kezdve a lokál transporton át, hogy mindenki az időben ott legyen, ahol kell lennie, úgyhogy elég kemény. Hogy ez most így össze tudott jönni ugye a virtuózoknak és a Mariannak nagyban köszönhető, hogy az ő álmaként Hauser szintén a része lehetett ennek a shownak, és ugye ez a bizonyos hónapokon át tartó felkészülő folyamat, ez nagyban számolt és tervezett az ő művészetével és munkásságával. It breaks my heart that I cannot be with you tonight. I was looking forward for this incredible moment, and I was excited to share the stage with my dear friends and amazing artists. But unfortunately, I cannot perform at the moment. But I would like to send you my love. I saw your messages, your comments. My heart is full when I read them all. Thank you so much for your support. I'm sure I will come back stronger than ever very soon. Amikor megkaptátok a hírt, hogy Hauser nem lesz, akkor hogy reagáltatok erre? Nyilván ilyenkor az embernek rengeteg gondolat fut át az agyán, hogy egyáltalán jó, de ide tud-e jönni. Mert az, hogy fizikai állapota a betegsége miatt ugye sajnos fizikailag nem tud csellózni, és nem tudja hozni a maximumot, de hogy el tud-e jönni. Egyáltalán jön-e a stábja, akkor az ő zenészei, az összes többi, tehát ezek a kérdések merültek föl, hogy áttegyük-e az egészet egy évvel későbbre, de hát ugye itt ezek a mérlegelések folyamatosan, hogy legyen, mert ha ez egy egyszerű koncert, hogy az van, hogy megbetegszik az előadó, van valami probléma, hát jó.
dátum, odébb tesszük, akinek nem tetszik, visszaváltjuk a jegyét, akinek meg tetszik, azt szeretettel várjuk majd akkor 6 hónap múlva, 8 hónap múlva, amikor le van egyeztetve. De ugye itt egy egész más eset volt, mert hát azért a másik 2 előadó az ugyanúgy készült erre, bár egy nagyon nagy volumenű művészről beszélgetünk, de még a teljes produkció 100%-ához képest még őt volt talán a legkönnyebb behelyettesíteni, mert nyilván, ha kiesik egy énekes, akkor ez az egész produkció, ez már nem az. Körülbelül a hír megkapása után egy nappal azért bele kellett ugranunk abba, hogy hogyan is marad meg javában ez az eredeti koncepciójában ez a produkció, hiszen egy teltházas koncertünk volt, és hogy hogyan tudjuk őt a mai este folyamán úgy megidézni itt, és a másik 2 egy fantasztikus előadóval és egyéb vendégekkel együtt olyan maradandó élmény nyújtani, hogy én garantáljam azt, hogy itt senkinek nem lesz hiányérzete a végén. Külön kaptunk a Hauser stábtól olyan videókat, projekton fog majd megjelenni, amíg nem láthattak még egyszer sem a közönség. Tehát azt az illúziót meg fogjuk teremteni, mint hogyha azért az előadó maga itt lenne a színpadon, és ez gyakorlatilag kicsit kárpótolja majd a nézőket, illetve van egy mentorátja, aki a virtuózokban van, egy nagyon tehetséges csellista, ő fogja egyik dalban helyettesíteni, úgyhogy így azt kell mondjam, hogy mondjuk így komplett lett a program, és akkor ugye meg is tudtuk hozni ezt a döntést, hogy akkor jó, akkor ez így műsorváltozással, de akkor így módon lemegy. Így, hogy lement a mai koncert, milyen érzések vannak benned? Arra gondolok, hogy ahogy indultunk, és aztán utána jött egy nagyon komoly mélypont, és ahogy felépült ez a koncert, és amit itt ez a csapat létrehozott együtt, mert ez itt abszolút csapatmunka volt, ez tényleg valami mese. Mióta tart a közös munka a művészekkel? A művészekkel is régóta, és a Broadway-es promóterfiúkkal is már nagyon-nagyon régóta, Andrissal és Zolival. Művészekkel 10 éve. Maestro Domingo már részvényesünk is 2018 óta, és nagyon sok koncertet szerveztünk már együtt, de azok mind klasszikus zenei koncertek voltak, és ez azért egy kicsit más volt most, mert itt 3 különböző stílust kellett összehoznunk. Azt hiszem megugrott. Abszolút az. Most, hogy lement az összes dal, amiben te is benne vagy, hogy érzed magad? Ilyenkor amúgy nehéz nyilatkozni, már teljesen más világba kerül ilyenkor az ember. Az MVM Dome az nekem egy nagyon bakancs listás hely volt, és hát örülök, hogy ez beteljesült. Valahogy elképzeltem, hogy milyen lesz, de hát az annál 100-szorosabb mindenfajta tekintetben, úgyhogy nagyon jól éreztem magam. Most, hogy vége van gyakorlatilag mindennek, ami a színpadon dolog, kivéve a meghajlás természetesen, mit fogsz ebből hazavinni? Ezekkel a helyekkel mindig az a helyzet, hogy amikor ilyen helyen vagyok, akkor így, amikor ott vagyok és részt veszek benne, akkor én ezt nem nagyon fogom fel, mert akkor szerintem az ember nem is tudja a stresszfaktor, meg az ilyen tényezők miatt. És mindig, amikor hazamegyek és befekszek az ágyba, akkor gondolok vissza, és így tényleg nem tudok elaludni, mert egy olyan druk jön vissza, így még este is, vagy másnap is, hogy azt nem tudom, hogy most pontosan mit viszek haza, de tudom, hogy bennem marad jó sokáig. Van egy kontakthibás fülesünk a fakúvosról, Hány embernek a munkája van abban, hogy itt most eleve a színpadon is rengetegen lesznek? A színpaddal együtt szerintem egy ilyen 400-an. Ugye a színpadi szereplők is rengetegen vannak, akkor ugye külön a rendezés, külön az összes többi asszisztencia, a technikusok, a vizuál tervezéstől kezdve, tehát nagyon, nagyon sok embertől el fel. A javát hazai stábból építettük ennek a dolognak. Tehát az előadóknak a saját hangmérnökeik és a saját produkciójukat ismerő szakembereik jöttek, tehát több szűkebb kis stáb volt egyébként, nem mondom, hogy ettől ez könnyebb volt azért ezt összehangolni, úgyhogy minden szekciónak meglettek a hazai összefogói, de minden egyes produkció azt a legjavát szeretne nyújtani a sajátjának, és a legjobb szakembereik itt vannak. A zenekar ugye nyilván ilyenkor a saját próbatermében
ezt a hetet megelőző napokban megkezdi már ilyenkor a munkát, meg ahogy megérkeznek az előadók, minden benne dolgozó, az kisebb helyen már megkezdik az intimebb körülmények között, és akkor mire mindenkivel együtt összeállít a helyszínen, az a legvége. Hála Istennek a Dóm az óriási partner ebben az egészben nekünk, úgyhogy ezért hálásak vagyunk nekik. So what we've seen today is basically one of the biggest shows I've seen so far in the MVM Dome. When you hear the feedback from the audience, how do you feel? Are you aware of your talent? Of course, just want to repeat one more time. Today's concert happened because of, first of all, of course, Maestro Placido Domingo, very close friend, Hauser, and of course our beloved audience, Marianne, and Marianne's team, our talented musicians who shared stage with us together. I was very excited. Of course, I want to do one more concert. Just keep in touch. Exactly. We'll be back with the other dates. Világsztárokkal színpadon lenni mindig emlékezetes, és nekem egy örök élmény marad, de szerintem Boginak is. De különös kihívás volt a kazakh nyelv elsajátítása. Bizony. Az kemény volt. Mennyi időtök volt megtanulni a nyelvet? Nem sok, de próbálkoztunk azért leszedni valahogy fonetikusan leírni, szóval azzal órákat eltöltöttünk, ugye? Ugyebár. Egyébként igen, ugye nehezen olvasható, úgyhogy fölutánhallás után kellett nagyon sok szöveget leírni magunknak, de megugrottuk. Szerintem a legjobbat kihoztuk belőle, amit lehet. Mi sajnos nem kaptunk kattát, úgyhogy muszáj volt fölután hagyatkozni a dolgokra. Ez egy picit nehezítő tényező volt, de hála a Jóistennek azért dallamosak ezek a zenék, úgyhogy nagyon gyorsan egyébként a fülünkbe másztak a dallamok, úgyhogy teher alatt nő a pálma. Igen, de nem, amúgy jó volt, élveztük, nagyon sokat viccelődtünk a szövegeken, úgyhogy abszolút szerintem egy maradandó élmény marad. Turdarás. This is not your first time in Budapest, so does it hold a special place in your heart? Budapest has always held a very, very special place in my heart. It is a city of remarkable cultural heritage, deep musical tradition, and a warm, attentive audience. Dimash Kudaibergen. Placido Domingo. Én különösen szeretem egyébként a szimfonikus zenei koncerteket, mert vannak pillanatok, amikor a pop bulikból engem is egy kicsit kiszakít az, hogyha az igazi élő hangszeres szimfóniák szólalnak fel, az igazi valódi húsvér formában, megmutatva az igazi erejét ennek a fajta zenének. Ritkábban tudunk ilyet csinálni, ez egy kevésbé mainstream műfaj, de évente egyszer-kétszer azért tervezünk. Ugye Bocelli koncertjeit rendszeresen csináljuk, a Doknányi zenekarral is valamilyen éves rendszerességgel dolgozunk, úgyhogy még az idejében is lesz még ilyen komoly zenei koncertünk világsztárral, úgyhogy nekünk is egy üdítő szín volt mindig a repertoárunkban. Ez a show azért az nagyon össze lett rakva, ilyet nem nagyon lehet látni, ezért ez mégiscsak egy világpremiér még így is gyakorlatilag, és nagyon erős lesz a produkció, úgyhogy jól döntenek azok, akik ugye eljöttek. Hogyha tetszett ez a videó, akkor lájkoljatok, hype-oljatok, iratkozzatok fel a Lost City Studios YouTube csatornájára, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!